aranymadár. Élt egyszer egy király, akinek a kertjében egy különös fa állt. Ez a fa aranyalmákat termett. Ám minden éjjel eltűnt egy-egy aranyalma. Volt a királynak három fia. Így szólt a legidősebb. Ne búsuljon, édesapám! Kimegyek én éjszaka, s megfogom az alma tolvaj. Úristen! Tüzesen süt le a nyári nap sugára. Amint este ledeng, kiült a fa alá. A juhászt mondtára. Jól kinyitotta a szemét és várt. Fölösleges dolog sütnie oly nagyon. De amikor a templom harangja elütötte az éjfén, olyan álmosság szállt rá, hogy leragadta a pillány. Ugyan aludt, mint a tej. Falu végén nyája, a szerve legelés, ő addig subáján, de addigra bizony késő. Tenger virág nyílik tartán körülötte, ő a virágra szerintem betette. A következő éjszakán a középső fiú őrködött, ő is ugyát, mint a bátja. Egyszer volt, nem a patakban elhagyta az állam, hanem a patakban kiszűnt egy is. A szőke kislányok tartó termácsé, a legkisebb fiú állt az aljára, gömbölyekre volt a kapasnak is jelent. Thank you.
Most már boldogan éltek, amíg meg nem haltak. Thank you.